Kopikon kérem vigyázzanak. Meg a faszomat, bazd meg! A kurva életben kajra ment ez a kurva rendszer. Millió fájl, úgyhogy a vinyó megter. Persze, hogy egyszer az összes Winchester. Bazzeg, a faszom már nagyon ki van ezzel. Bazd meg, ez meg csak früttyög, meg kattog a faszfej. Halomtál már, picsába mindennel show. A tököm ki van már vele, ha? Na ez nem mi az agyam? Miért kellenek a szarnak lefagynia? Show, jobb játékot miért nem talál? Show, miért kell mindig ez az egész copy baby? Csak egy zenész. Nem ellenség, csak feloszta. Kopikon nem ellenség, de hol leállsz? Ha felbaszol, szétbaszom a processzorat. Félrá-pam-pam, szétbaszlak a picsába. Félrá-pam-pam. Ez csak egy masina. Egy kurva szar masina. Masina. Annyit ér, mint egy fapina. Masina. Adja fog már egy másikat. Masina, ez igenis jó masina. Jó hallottad, ez a tip kibaszott úgy szar. Ha tele van kibaszott sok programmal. Rengeteg sok programmal, rengeteg fájl. De lehet, hogy a Windows a szar. Ja, para-pa-pam-pam, igazad van, de ne baszom már föl egy kurva program. Para-pa-pam-pam, a fasz ki van. Elszámolok 3, az jó lesz. A nagyobb fasz lesz jó, hogyha ez a Windows tényleg olyan szar, amilyennek mondod. Áruld el nekem, hogy lehet egy ilyen programot csak úgy piacadni, ahogy ezt lették egyszer. Aki ezt tette, az a tűzben égjen el. Bazd meg, ez olyan, mint hogyha Isten úgy rakta volna ezt a csávót a földre, hogy minden percben összeessen, érted? Billy, kiborul a Billy.